Ugye ez a hír Csányiról, a Forbes listáról reggel került ki, én azóta legalább 20 reakciót hallottam, mindegyik negatív konnotációjú volt. Nyilván te ezer számra kapod a visszajelzéseket. Érzékelsz abban a változást, hogy az emberek hogy néznek a gazdagokra? Én nem igazán, de azt hiszem, hogy az a üzleti közösség, akit mi megszólítunk, az fog találni olyan embereket ezen a listán, akiket példaképnek tekintett, és az azért nagyon fontos, erről keveset beszélünk. Igen, ezen a listán sok olyan szereplő van, aki az államnak köszönheti a vagyonai részét, aki befolyásos, de azért vannak olyanok is, akikről mi már írtunk, és szeretnénk még ilyenekről írni. Kik azok, akik az államnak köszönhetik a vagyonukat? Ez látszik amúgy, hiszen mindenkit végigpontoztunk, és amúgy vannak szócikkek is a tagokról, de az látszik, hogy ki az, aki nagyon sok megrendelést ki? Kap az államtól. Mondj nevet. Mi ezt amúgy csináltunk is egy cikket külön erről, Felcsúti kör Felcsúti kör? Így ez a van. Neve? Felcsúti kör? Igen, itt megbecsültük ami az Orbán család vagyonát is, hiszen több cégük is van nekik is. És mennyi pénzük van? 6,9 milliárd. Ez az Orbán forint. Család vagyona? Ez a család. Cégek. Ugyanúgy cégekben, vállalatokban, így van, ugye? Így van. Tehát nem az, hogy bemennek a bankba és kiveszik ezt nem. a pénzt. De osztalékot azért vettek fel a cégekből, az mindenképpen érdekes, hogy a miniszterelnök családjában mindenki szinte vállalkozó. Nyilván a Duna Aszfalt csoport az nagyot ment, tehát ők elég jó évet zártak, illetve Mészáros Lőrinc is felkerült a listára, tavaly nem volt fent például. Azért, mert tavaly nem volt eléggé látható. Nem ugratta meg, igen, tehát mi mindig több embernek a vagyonát számoljuk ki, nem tudjuk fejből ki a 33, 50-es listát számolunk át nagyjából, ezt is amúgy EBITDA alapon, cég információs adatokból. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél hozzánk, köszönöm. És mindezt elmondtad nekünk.